Gecse Gézával itt azon munkálkodunk, milyen formában lehetne ezt a programsorozatot folyamatosan itt nálunk megrendezni, és arra a következtetésre jutottunk, hogy a klub maga nyilván önök előtt is ismert, hogy régóta működik és értelmiségi klubként van beágyazva a budapesti kulturális életbe. Ezt szeretnénk tovább használjuk, hogy szorványos diaszpora. Az, hogy ugye ez tulajdonképpen... A szorvány az a nemzethatár. A nemzethatár Közép-Kelet-Európában a politikai és a kulturális határok vitatom, és természetesen teljesen más problémával küszködik egy brüsszeli vagy egy angol-magyar, mint egy szlovákiai magyar. Ez is teljesen. Zogoralia, ez szlovák falvakkal és községekkel, falvakkal és városokkal körülvéve Nyílt-szigetben létezik, és aztán van a szlovák határsáv többmagyarsága Perem vidékének a szorván területei. Ugye ez a háromféle szorvánsors létezik, itt különbözőek a problémák, minden más-más sajátosságok, és természetesen mindenütt más eszközöket kell alkalmazni ennek a problémáknak a megoldására. Az a cím, hogy Europe in Budapest, most jelent meg nemrég, és tele van nagyon izgalmas egyetem ismeretlen dolgokkal, tehát van egy, nem fogom az egészet felolvasni, Cseh Budapest, Román Budapest, Lengyel Budapest, hát itt ez a város, ez tele van szórvánnyal. Hátrahagyott, előretolt, maga ez a terminológia hosszas átgondolást igényel. Tehát itt azért nem egy olyan tudatos államszervező tevékenység volt például a szorványok kapcsán, ugye ez egy több évszázados folyamat.